Kriszta vagyok, Jónás Adrival beszélgetünk, és ahogy az előző videónk végén említettük, folytatjuk tovább a párkapcsolatnak a témakörét. Ma pedig arról fogunk beszélgetni, hogy hogyan hatnak a meglévő párkapcsolatra az exek. És ez nagyon érdekes, mert ugye nagyon sokan haraggal válnak el, nem zárják le, még évekkel később is a kapcsolat lezárta után szidják és nem dolgoznák meg úgymond a kapcsolatot. Ez hogyan tud hatni, illetve hogy jogos-e, hogy haragszunk, miért haragszunk még mindig mondjuk az előző kapcsolatból a másik félre, illetve hogy azért ennek nyilván energetikailag egy komoly hatása van már ugye a meglévő párkapcsolatra, és akkor egészen odáig boncolgathatjuk ezt a témakört, hogyha abból a párkapcsolatból házasság lesz, összeköltözés, esetleg vannak gyerekek, hogy ez nyilván mindenkire hat a rendszerben. Mi az, amit erről Hellinger mondott? Hogyan hat ez a mi párkapcsolatunkra? Igen, Hellinger azt mondja, sziasztok, ez talán a rosszabbik hír sokak számára, hogy akivel valaha szexuális kapcsolatunk volt, ő bizony a rendszerünk része, mondhatnám, hogy a nagy családi rendszerünk része és hozzá tartozik. Tehát a lelkünknek egy darabját, amikor mi elváltunk, bármennyi időt is töltöttünk együtt, akár egy éjszakát, akár hosszabb időt, a lelkünknek egy szeletét elvitte, magával vitte az illető, hogyha nem engedtük el, akkor mindenképpen. Az előző fontos kapcsolatoknak szoktuk ezeket nevezni. A családállítás szerint az előző fontos kapcsolatokhoz hozzátartoznak a nagy szerelmek, ahonnan gyerekfoganás van, akkor is, hogyha nem tartották meg a gyermeket, az eljegyzés, a házasság, és ezen túlmenően is még van egy-kettő pont, de ezek a legjelentősebbek. Hogyha fontos, hogy mi már abban a társadalmi rendszerben élünk, abban a szokásrendben, hogy nekünk a férjünket, a párunkat, a gyermekeink másik szülőjét ugye nem a mi szüleink válasszák ki. Tehát mi, ha valakivel összekötjük mondjuk azt, hogy az életünket, vagy párkapcsolatba lépünk valakivel, azt szabad akaratunkból tesszük meg. És innentől kezdve, hogy szabad akaratból vagyunk, vagy voltunk együtt valakivel, mindenkinek van felelőssége ebben a történetben. És az, hogy én kinek adom az időmet, plusz a testemet, ugye az én döntésem az eseteknek tehát a normál eseteknek a nagy részében, legalábbis akivel párkapcsolatot létesítek. És gyakran találkozom azzal, hogy elváltak az utak, lehet ez mondjuk házasság is, de valójában nem történt meg ez az elszakadás. És ha csak mondjuk egy házasságot említünk, ahol az esküvőnek megvan a maga szertartása, a fogadalmakkal, ez legyen akár a templomban, akár az anyakönyvvezető előtt, egy szertartásban csúcsosodik ki, vagy nyilvánul meg, vagy mondjuk akár egy lánykérés a férfi részéről, az elválásnak ezek a szertartásai nem nagyon vannak meg. És ugyanolyan fontosak lennének. Az, hogy valaki elmegy a bíróságra és elválik, aláírja a papírt, az már lehet egy szertartásos folyamat, úgymond, mert ugye nem egyik napról a másikra történik, tehát ugyanúgy, ahogy az esküvőhöz van egy előkészület és felkészülés a vállásnál is azért van egy felkészítő, előkészülő folyamat, de nincsen valahogy tere ezeknek az elválásoknak, tehát mármint hogy a folyamatnak. Nincs egy rituálja. Nincsen egy rituálja. Így is, hogy... Igen. És az állítások folyamán gyakran ezeket a rituálékat megejtjük.
léleknek a szintjén, ami nagyon fontos, és át is megy mind a két fél számára. Mert addig, amíg ezek nem történtek meg, nem tudok teljesen ott lenni egy vágyott párkapcsolatban, vagy éppen a jelenlegi párkapcsolatomban, mert a lelkemnek egy darabja nincs ott, és nem tudok benne lenni. Van, hogy ezt nem érzékelem, van, hogy érzékelem, de nem tudom ehhez kötni. Ami viszont érdekes, hogy a másik fél többnyire ezt mindig érzékeli, hogy én nem vagyok ebben jelen. Ahol egy élet fogan meg egy olyan párkapcsolatban, és nem tartják meg a gyermeket, Hellinger szerint és az én tapasztalatom szerint is gyakran megszakad utána az a kapcsolódás. Lélekszinten mindenképpen egy törés alakul ki ebben a kapcsolatban, bármi is az oka annak, hogy nem tartják meg a gyermeket. Ha együtt maradnak, és akár több gyerek is követi a meg nem születettet, vagy élnek tovább ugye ebben a kapcsolódásban, akár a házasságban, akkor is egy más minőségű, nem jobb vagy rosszabb, de egy más minőségű kapcsolódás lesz. Abban az esetben, hogyha van egy előző fontos, mondjuk egy előző házasság, vagy egy egyesség, ami felbomlik, és utána kialakul egy másik párkapcsolat, ahol gyerek születik. Nagyon érdekes, hogy a megszületett gyereknek az életében fontos szerepet játszhat az előző fontos, az édesanyjának vagy az édesapának az előző fontos partnere, mert ha az előző fontossal együtt marad a szülő, akkor ugye a gyermek nem születik meg. És valójában itt a gyermek nem csak két embernek, hanem háromnak köszönheti az életét, az édesanyjának, az édesapjának, és annak az előző fontosnak, akivel ugye aztán megszakadt a párkapcsolat. És érdekes módon ez a hála és ez a köszönet a lélek részére szintén egy kapcsolódást jelent az előző fontos partnerrel, és ami még érdekes, hogy bizonyos energiákkal tudnak erre az összefonódásra elmenni. Tehát olyan energiák, amik nem az én életemet, nem az én hétköznapi életemet szolgálják, ezek az energiák el tudnak menni egy másik irányba. Olyan, mint amikor az ember több dologra figyel egyszerre, és minél több dologra figyelünk, a koncentráció annál kevesebb lesz ugye egy adott feladatra. És ezekben az esetekben akkor nyugszik meg a rend, vagy az állító, aki mondjuk a gyermek ebben a felállásban, valahogy a gyereknek a lelke akkor nyugszik meg, amikor köszönetet tud mondani az előző fontos kapcsolódás alanyának az ő életéért, és akkor úgy érzi, hogy azt ő ott megköszönte, meghálálta, elmondjuk, hogy az előző fontos is a családrendszernek a része, és hogy igenis van helye ebben a körben, és akkor megnyugszanak ismét az energiák. Úgyhogy nagyon fontosak az előző kapcsolódások, az előző partnerek. És bizony csináltunk már olyan állítást, akár ezt talán szertartásnak is nevezhetem, ahol összegyűjtöttük az előző kapcsolódásokat a hölgy vagy a férfi életéből, és egy alkalommal 4-5 embertől elbúcsúztunk, vagy megnéztük, hogy maradt-e ott valami rendezetlen. Nem biztos, hogy az én részemről. Lehet, hogy az én lelkemben rendben van, viszont a másik fél lelkében valami nagyon nincs rendben, és az ő hozzám való köteléke is tud engem kötni. Igen, akadályozni. Igen, és még a szertartásokról nagyon jó, hogy szót ejtenénk. Van egy divat, amikor lakatot. Ugye két szerelmes elmegy, és akkor egy lakatot valahova együtt felhelyeznek. És ez tök rendben van abban az esetben, hogy amikor szétválnak, akkor az a lakaton alá is kerül. Igen, mert nagyon sokan ott hagyják, tele vannak. Igen, nagyon romantikus, nagyon szép. Igen. És tényleg annak ott valószínűleg helye is van, mert ők akkor úgy gondolják, és szeretnék ezt a
fizikai síkon is ennek jelét tenni. De gondoljunk bele, hogy amikor ez a két ember bármi oknál fogva elválik, akkor az a lakat bizony ott marad. És nem gondolnánk azt, hogy ennek van jelentősége, de mivel a lakat a számunkra szimbolizál valamit, hiszen különben nem tennénk oda, nem lennénk oda, ezért a levételének is lenne szimbóluma és jelentősége. Úgy, ahogy annak is van jelentősége, hogy két ember együtt él, egy életközösséget alkotva, vagy pedig házasok is aláírják azt a bizonyos papírt. Mert azt gondolnánk, hogy hát a házasság csak egy papír. Maga a házasság kötésnél az aláírás az valójában tényleg csak egy papír. De az odavezető út és az a felkészülési folyamat, az nagyon érdekes dolgokat tud már a házasságkötés előtt hozni. És én azt gondolom, azt szoktam mondani, hogy két szituációt, ha kibír egy párkapcsolat, akkor annak már jelentősége van. Az egyik, hogyha nem vesznek össze végleg egy esküvőhöz vezető úton, a szervezésen. Nagyon gyakori hallani. Igen, és egy építkezés. Tehát ezt a kettő, és ugye itt a gyermektervezésről és gyermeknevelésről még nem is beszélgettünk, hogyha ezt a két folyamatot jól veszi a pár együtt, akkor az sokat elmond a kapcsolódásukról. Ha pedig kibékíthetetlen ellentétek vagy tüskék alakulnak ki bennük, vagy bármelyikükben, az is sokat elmond az ő jövőbeli kapcsolódásukról. Akkor konklúzióként elmondhatjuk, hogy mindannyian hálásak lehetünk az ex-barátnőknek, nagyon. Ex-férfiaknak, barátoknak, mert gyakorlatilag ahol most mi vagyunk, azt a többieknek is köszönhetjük, mert hogyha ők nem távoznak, akkor mi sem lennénk most a mostani partnerünk, férjünk, feleségünk mellett. Életünk szerelmét nem találtuk volna akkor meg, hogyha ők ezt nem készítik elő, ezt a folyamatot. És pontosan ezért fontos egy állításban is az én párom előző fontosának megadni a tiszteletet, hiszen ha ő nem olyan, amilyen, bármilyen is legyen, vagy bármilyen is volt, akkor én most a páromnak az életében, a férjemnek az életében nem vagyok benne, és ez fordítva is igaz. Úgyhogy nagyon nagy jelentősége van ezeknek a kapcsolódásoknak. És azt gondolom, hogy akkor bármilyen lelkisebb, bármilyen fájdalom, amit az előző partner okozott, és amiután megtaláltuk a párunkat, és ezeket mind rendeztük magunkban, akkor onnan már tényleg csak hálásak lehetünk, bármilyen fájdalmat is éltünk meg korábban, vagy sérelmet, akkor úgymond kárpótol minket utána az új partnerrel való boldogság. Igen, és amit még látok problémának, hogy egyik párkapcsolatból a másikba ugrálnak sokan. Tehát még nem is engedtem az előzőt, vagy még benne vagyok a kapcsolatban, papíron, hivatalosan, legyen ez bármilyen kapcsolódás, de már kifelé kacsintok, hogy nehogy egyedül maradjak, és már nézem a következő jelentkezőket, vagy véget ért egy kapcsolódás, és nem gyászolom el, nem hagyok időt annak, hogy megfájjam, hogy bizony egy pár napig, hétig, ki meddig rosszul lehessek, nem engedem meg magamnak ezt a fájdalmat, hanem meg akarok tőle szabadulni, mert nagyon szeretünk sok mindent megúszni. Ez az ember alapvetően szerintem igaz. A rossz dolgokat még inkább szeretnénk megúszni, és a fájdalmat, és azt gondoljuk, hogy akkor majd valaki pótolni fogja, és valójában még mindig az előzőre gondolok, és egy húsvérember pedig pótlitnak eszközként használok az én saját fájdalmam enyhítésére, tehát kihasználom a másikat, holott még egyáltalán nem vagyok felkészülve egy következő kapcsolódásra. És akkor innen elindul egy spirál. Igen. Fájdalmas spirál vannak, akivel találkozunk, ő benne kialakul egy sérelem. Amit tovább visz, ha nem elég tudatos vagy nem elég érett, attól függ, milyen tudatszinten van, és akkor megy az adok-kapok pofoszkodás. És egyre boldogtalanabb sajnos a világ ennek hatására.
sziasztok!